Sziasztok, ez itt újra a TheVR, ez pedig nem más, mint egy olyan játék, amivel már nagyon-nagyon régen szeretnék játszani. És úgy döntöttem, hogy itt az ideje, így a másik játékok közé beszorítani. Ez nem más, mint a The Beginner's Guide. Onnan is látszik, hogy mennyire régóta szeretnék ezzel a játékkal játszani, hogy már több mint egy éve megvásároltam ezt a játékot, egész pontosan február 23-án, 2016-ban. Akkor szerettünk volna először videót csinálni ebből a játékból, de végül elvetettük az ötletet, mert ez egy nagyon narratív játék, tele szövegekkel, angol szövegekkel, nincs hozzá magyarítás, és ezért is döntöttük úgy Pistival, hogy ez nem lenne élvezhető a legtöbb őtöknek, akik nem tudnak angolul. De én úgy gondolom, hogy itt az idő, több mint egy éve megvásároltuk ezt a játékot, úgyhogy kezdjünk bele. Néhány apró információ, amit fontos közölni. A The Beginner's Guide-ot a Stanley Parable fejlesztői csinálták, biztosan ismeritek a játékot. Az is egy nagy, hát szépen szóval agyfasz. Ez is hasonló játék lesz, egy kicsit komolyabb hangvételű, nem kicsit, sokkal komolyabb hangvételűbb játék, ami nagyon érdekes, főleg szerintem a fejlesztő nézőink fognak ennek a játéknak a legjobban örülni, ugyanis arról szól, hogy egy Davy nevű úriember összegyűjtötte egy másik fejlesztőnek az apró játék kezdeményezéseit. Ezt az úriembert úgy hívták, hogy Koda, és neki az apró kis művein fogunk végigmenni, majd meglátjátok, hogy miért mondom azt, hogy művein. Szóval ezeken a kis valamiken fogunk végighaladni, és megtudni valamit. Nem tudom, hogy mit, nem tudom, hogy mi a játék végig kicsengése, de nagyon érdekesnek tűnik nekem. De nem húzom tovább a szót, mert már így is túl hosszú lesz. Úgyhogy kezdjünk bele. Még egy apró információ, csak azért is, hogy húzzam még egy kicsit az időt. Ezt a játékot most nem mondatról mondatra, vagy bekezdésekről bekezdésre fogom fordítani nektek, de megpróbálom minél többet fordítani. Legyetek türelemmel, akik nem tudnak annyira angolul. Ahogy tudom, ilyen blokkokban elmondom, hogy éppen mi történt, vagy hogy mire kell figyelni. Úgyhogy kezdjük. The Beginner's Guide. Begin the game. Na kezdjük. Audio is on. Audio is on. Oké, hát az irányítás az egyszerű. Hi there. Thank you very much for playing the Beginner's Guide. Nincs mit. My name is Davy Reedon. I wrote the Stanley Parable, and while that game tells a pretty absurd story, today I'm going to tell you about a series of events that happened between 2008 and 2011. Ekkor történtek ezek a dolgok. We're going to look at the games made by a friend of mine named Coda. Now these games mean a lot to me. I met Coda in early 2009 at a time when I was really struggling with some personal stuff, and his work pointed me in a very powerful direction. I found it to be a good reference point for the kinds of creative works that I wanted to make. So just to start you off, this is, I think, the first game he ever made. It's a level for Counter-Strike. You can walk around here, by the way. And mostly it's just Coda learning the basics of building a 3D environment. Oké. Egy kicsit, hogy összefoglaljuk. Arról beszélt itt az úriember, amit én is mondtam nektek. 2009-ben találkozott Davy, a narrátorunk, Kodával, amikor éppen valami kis személyes problémái is voltak, mármint Davynek, és úgy gondolta, hogy Kodának a munkái befolyásolhatják majd az ő munkáit is későbbiekben. És ez, amit most láttok, 2008-ban készült, és az első pálya, amit Koda létrehozott. But what I like is that even though he starts from the simple aesthetic of a desert town, he then scatters these colorful abstract blobs and impossible floating crates around the level. And of course, it destroys the illusion that this actually is a desert town, and instead this level becomes a kind of calling card from its creator. It's like a reminder that this video game was constructed by a real person. And it kind of makes you wonder, what was going through his head as he was building this? This is what I like about all of Coda's games. I mean, not that they're all fascinating as games, but that they are all going to give us access to their creator. I want us to see past the games themselves. I want to get to know who this human being really is. And that's exactly what we're going to do here. Oké.
A lényeg az, hogy Koda itt kísérletezgetett azzal, hogy milyen 3D-s objekteket lehet így a pályán elhelyezni. Látszik, hogy látjátok, hogy színes dobozok voltak mindenütt az egész pályán. Ez tényleg az első munkája. És arról beszélt Divi, hogy gyakorlatilag azt szereti Kodának a játékaiban, hogy valamilyen szinten belelátunk abba, hogy milyen is az adott a játéknak a készítője. És pontosan ezeken fogunk most keresztül menni. Rájövünk arra, hogy milyen Koda. So, it's 2008. Coda starts making these games, and he never releases any of them. He doesn't put them onto the internet. He just makes them and then immediately abandons them, and they sit on his computer forever. And I think he really understood this image of himself as a recluse. At one point, he jokingly renamed his computer's recycling bin to Important Games Folder. Szóval annyira fontosak voltak neki a játékok, hogy a lomtárát is átnevezte arra, hogy fontos játékok mappa. Annyira nem vette komolyan ezt az egészet. This was just how he worked. He tended to crank them out one after the other without even really pausing to try to understand what he had just made. Until suddenly one day, he just stopped. Egyik nap csak úgy abba In 2011, that was it. He made his last game and then he hasn't made another one since. És azóta se and that's why I've taken this opportunity to gather all of his work together. Is because I find his games powerful and interesting, and I'd like this collection to reach him, to maybe encourage him to start creating again. Oh! And if the people like you who play this also happen to find his work interesting, then I'm sure it'll just send that much stronger of a message of encouragement to Coda. Ó, ez király, ez nem is tudtam, hogy ez így van. Szóval, igazság szerint Davey azért gyűjtött össze ezeket a játékokat, hogy megmutassa a világnak, hogy mit csinált Koda, és hát a Koda is figyeli ezt a dolgot, és ad neki egy kis motivációt, hogy tovább készítse el ezeket a játékokat. So thanks for joining me on this. If you have a particular interpretation that I haven't mentioned here, or if you just need to get in touch, you can email me at daveyWreden@gmail.com. Okay, that's about it for introduction. Okay. Let's take a look at Coda's first proper game. Az első igazi játék. As each game is loading, I'll show you the date that it was completed. This first one was made in November 2008. Ez ugye októberi volt az előző, azt hiszem. Ez a csépája. Aha. Okay. Warning, Whisper Machine status active. Wow. Az E betűvel is. This game is called Escape from Whisper. Igen? And it's one of the more generic games you'll see from Coda. Lehet lőni, de nincs hangja? Oké. Mit kell csinálni? Miért van fegyverünk? Micsoda? Ellenséges. It kind of looks like this game was abandoned mid-development. Oh, úgy néz ki, hogy... For instance, you have this gun, which you'd think would indicate that there are supposed to be monsters or enemies somewhere. But then clearly there are no enemies anywhere. You can't even reload the gun when you run out of bullets. Oh. But ultimately we don't really know. Maybe Coda thought that actually it was complete the way that it is. And I think that we should talk about his games for what they are, rather than for what they're not. Enemy force neutralized. Oké, szóval valószínűleg ezt így félig meddig, nem valószínűleg, félig abba hagyta ezt a játékot Koda, amikor már félig kész volt, vagy legalábbis valamennyire kész volt. I love how you can see the bottom of the universe from this room. Micsoda? Ja! Ott a Skyboxnak az alja. Még az is látszik. Ez mi volt? Hogy valamilyen szinten ez félelmetes, nem tudom miért. Ó, basszus. Apparently this space station has a labyrinth on it. Ne bassz! Sure, I don't know. There's really no reason for it that I've ever been able to discern, so in the interest of time, I'm just gonna skip you on past it. Oké. Átdobott minket a labirintuson. Divi, mert soha nem találtunk valaki valószínűleg. This is the part that's interesting. Ez az the érdekes. game has this narrative about the Whisper Machine and how it has to be turned off, and then you get to the engine room. Igen. Hey, you there, in the engine room. You could save us all. That beam is
powering the whisper machine. We could disrupt it by introducing a great enough heat signature. If your body could stop the beam. It's so much to ask, but for all of our lives, would you do it? Oké, szóval az a cél ebben a játékban, hogy a Whisper Machine-t kikapcsoljuk, és most egy hang szólt hozzánk, hogy ha azt akarjuk, hogy segítsünk mindenkin, akkor állítsuk meg valahogy, a mi testünk fogja a Whisper Machine-t kikapcsolni. Could you give yourself? Igen, akkor nyisd ki ezt az ajtót. Szóval akkor bele kell menjünk. Let me pause here for a second. Állj meg itt What a you just pillanatra. experienced, stepping into the beam and then dying, Meghaltunk. is probably what Coda had initially intended when he was developing this level. Tehát But Koda when he direkt first csinálta így. compiles and plays it, something goes wrong. There's a bug somewhere. And this is what happens instead. Oké, szóval rájöttek arra, hogy van ebbe egy bug is, és hogyha ilyen bugosan megyünk ebbe bele, akkor ez történik a következő. Ó. Igen, itt vagyunk. The beam causes you to start floating. Elkezdünk repülni. And this is an important moment for him. Because yes, this is technically a glitch, Igen, ez but egy Coda hiba. identifies something human about it. Like how small it makes you feel in the face of this larger chaotic system. Or this floating could be the afterlife, a peaceful place, juxtaposed against all of the hysteria that you've just had to traverse. I don't even know. I have no idea what he was thinking, but what's clear is that after making this, something lodges itself in his brain. He wants to do more of these really weird and experimental designs. So he stops work on this and moves on to a stream of tiny little games that go in all sorts of directions. Let's go ahead and take a look at the first game he made after leaving this one behind. Oké, ezt összefoglalom nektek. Szóval a lényeg az, hogy ez a kis glitch, amit Koda is észrevett, arra bátorította őt, hogy olyan élményeket, olyan kis mini játékokat csináljon, amik ilyen érdekes dolgokat vetnek fel az emberbe. Például az is, hogy ez például úgy nézett ki, mintha ez már a más világ lenne, hogy lebeg úgymond a lelkünk felfelé, vagy illetve azt tetszett még Kodának ebbe az egészbe, hogy át tudja adni így, hogy milyen kicsik vagyunk, és milyen nagy a tér. És ezért kezdett el olyan kis dolgon dolgozni, amik teljesen mások, és eldobta az átlagos játékmeneteket. Szóval itt a következő. Oké. Hey! Nem tudok mozogni. Oh! Yep, in this game you can only walk backwards. Csak visszafele tudunk menni? Micsoda? The past was behind her. A múlt mögötte volt. Ne basz... Igen. Megálltunk itt. Ajaj. So it's a short But the and future could not relatively be minimalist experiment De a jövőt combining nem motion and láthatta. narrative. Nem láthatta. It is less advanced than the previous game, but actually it seems to be more focused, more complete. Coda's trying to give it a unique voice rather than simply basing it on a pre-existing trope. Aha, ez nagyon érdekes. Szóval ez egyszerűnek tűnik, mint az, vagy sokkal egyszerűnek tűnik, mint az előző játék, pedig ez egy sokkal átgondoltabb valami. Most milyen jól nézett ki, hogy idejött ez a fal, és kiírta, hogy a jövőt nem láthatjuk. Hát persze nem látjuk, mert hátra mentünk. Szóval akkor most gondolom visszafele kell menjünk. Miért változik állandóan a jövő? Oké, na várjatok. Lehet nem erre kell jönni. Amikor megáll, és körülnéz, minden sokkal világosabb lesz. Gondolom itt... De hogyha a jövő mindig mögötte van, hogy találja meg az erőt? It's a short little thought, it says what it wants to say, and then it ends. Didn't need anything more than that. Hogy Which to me is Hogy why it ellenálljon, works, vagy hogy... because it gets out quick. Hogy Okay, megváltoztassa. next one. Bocsánat.
Ez meg mi? Ez már inkább hasonlít egy ilyen nagyon durva indie Slenderman játékhoz. Az igen. A view distance nem túl sok. Most be fogsz lépni. Hova? And that's it. Okay, Ennyi? the meaning of this game won't be clear just yet. Please be patient with me for a few more games and I promise you'll see what makes it interesting. Oké, szóval, ha most ezt nem is értettük, várjunk egy kicsit, mert a következő játékon megmagyarázzák, hogy mi a fenés történt most itt. Oftentimes, Coda would put bizarre titles like this one at the start of his games. Oké. I wish I'd known him at the time that he was making these early games. Bárcsak He is would really vettem only volna talk to me akkor, about his work csinálta as he was making kezdetben it. ezeket a játékokat. Once he stopped work on a game, like, that was it. It was dead to him. And I don't agree with that at all, but what are you gonna do? Hú, basszus. Érdekes. Eljövök ide a szélére. Fura. Nem tudom miért hívja a játékoknak egyébként Davey ezeket, mert ezek ilyen úgy néznek ki, mint egy kezdő. Ó, egyre lassabban tudunk mozogni, srácok. Mi a szar? Once you've been Most slowed még a to an hideg is absolute kirázott. crawl, the door at the top of the stairs opens. So Kinyílt az why, ajtó. if Coda's not showing these games to anyone, why bother opening the door at all? Ha nem is mutatta meg Well, senkinek to show ezeket a you, játékokat, akkor miért szenvedett azzal, hogy kinyíljon ez az ajtó? Mert miért csinálta ezt az egészet? Modifying the game here so that when you press enter, it'll bring you back up to full speed so you can enter the door for yourself. Oké, szóval annyira lelassult a karakterünk, hogy egyáltalán nem tudunk most már tovább menni, de Davey megoldott, hogyha megyünk az entert, akkor tovább tudunk menni és megnézni, mi van az ajtó mögött, mert amúgy soha nem derül neki. És itt is lesz valami. Oh. A room that's warm and nice and filled with little ideas for games. Ó. Szóval egy ilyen kis aranyos szobácskába Coda jutottunk, would ami tele often van tell me that ötlettel. he didn't mind if people thought of him as cold or distant. He said that he knew that he was actually a vibrant and compassionate person, but that it takes time to really see that. It can be a very slow climb to get there. Oké. Hát ez érdekes. Ready, set, fish. Micsoda? Halászni? Kell. Oh. Ez ugye már 2009. Oh, milyen nagyos kis Well, this karocska. is new for Coda. It's Ez an új. actual puzzle. Go Végre ahead egy, and see if you can solve it. végre egy kis gondolkozós játék. Milyen füst van ott? Látjátok? Igen. Mi a felét kell csinálni? Valamit nem látok, mi? Hogy be kell zárnia? Igen? Bezárta magam ide? Don't Hey! forget that solution, because we're going to see this puzzle again soon. Az ajtó You're megjelent gonna egy kis see it a kar. lot. Ezzel még sokszor fogunk találkozni, nagyszerű. Mi ez a 3 pont? Pont, pont, pont. Oké. So that seems to be it, right? Ennyi? You walk down a corridor, you solve the puzzle, you get to the end.
Simple enough. Alright, now I'm going to modify the game again, so that when you press enter, it'll remove all of the walls from this room. Oké, szóval úgy tűnik, hogy ennyi. Még ötünk egy felső és kész. Most pedig DV módosította a játékot, és ha benyomjuk az Entert, akkor eltűnnek a falak. Ez mi? How about that? There was more to it than we had any way of knowing. I actually find it funny that this game comes after the Stairs game, since they essentially convey the opposite idea. So, in the Stairs game, a dull exterior concealed a rich interior. And then, in this level, a dull interior hides this fantastic outer world. Either way, I think that the point is the same, is that most of the time you don't get to know what you're missing, or even that you're missing anything. That's not your role as a player. So if your role here is not to understand, then what is it? Jó, szóval a lényeg az, hogy arra beszélt DV, hogy ennél a játéknál pont az ellenkező dolog történt, mint az előző játék esetében. Ugye ott egy nagyon nagy tér volt, ami elrejtett egy kis szobát, úgymond egy belső szobát, vagy egy ilyen benti részt. Most pedig egy kis tér elrejtett egy hatalmas külső teret. És a kérdés az, hogy Koda mi a picsáért csinált ezt a sok mindent, hogyha soha nem láthatta ezt az egészet senki. Mivel, hogy az emberek maguktól nem fognak rájönni arra, hogy kivegyék a falakat. És most visszatértünk ide az erdőbe. You are now exiting. Most pedig elhagyod. Aha! So, this, combined with the entering game from earlier, tells us that Coda believes his games are connected somehow. It could even be that the Stairs game and the puzzle game are literally connected in between this and the entering game. There's a bigger picture that all of his games are meant to play a role in, some larger meaning that we won't be able to grasp until we've seen all of them. And once we have, we can step back and start to understand what exactly that bigger picture is. Oh. Oké. Érdekes. Oké, szóval arról van szó, hogy ez egy másik kis játék volt, úgymond az Exiting valami, és ebből derült ki Divinek először, hogy ezek a játékok, amiket csinál Koda, ez mind összefügg valamilyen szinten, vagy valahogy. Úgyhogy ahhoz, hogy lássuk a teljes képet, és ahhoz, hogy lássuk az egészet, minden egyes kis játékon át kell menjünk. Wow. Oké. Milyen jó kis házikó ez. Let's talk about video game development for a second. Okay. Every video game runs on what's called an engine, which determines what the game can and cannot do. So in other words, the engine is a set of tools for game development. Így van, szóval itt igazán szerint a játékkészítésről beszél most DV, hogy ugye minden játék egy játék engine-en, vagy játék motoron alapul, ami egyértelműen meghatározza azt, hogy mire képes egy játék és mire nem. To make all of these games, Coda is using an engine called Source. A Source-ot használta, like all a chain-nek az engines, engine. Source has certain things that it does well, and it has certain things that it does poorly. One of the things that it does very well is boxy linear corridors. That's why so many of Coda's games are set in these large, flat, empty rooms, is just because he's working with what the engine does well. Most ezt arra mondtam, hogy ugye pont arról beszél DV, hogy a Source-ba egy valamit nagyon jól lehet csinálni, négyzetes, ilyen lesarkított folyosókat és mindenféle tárgyakat. És Pisti mindig ezzel szokott szórakozni, hogy a csé az ilyen játék. Egyébként igaz, na mindegy. Oh. The tools available to the creator shape what kinds of creative work they're gonna end up making. Ez meg mi a jó You might consider paying attention to the architecture in Coda's games, to notice how they seem to stem from an engine that's very good at producing linear boxy corridors. Oké, szóval egyértelmű, hogy Koda arra ment rá, hogy egyszer kimaxolja az engine-t,
Mert ugye azt arra találták, hogy folyosókat készítsenek abban a játékban, meg ugye, hát tudjátok milyen a Source Engine. Ő pedig kísérletezett mindenféle egyéb dolgokkal, mint például ez. Hát ez érdekes. Jó, és most mi van, ha leesünk? Tehát most... Oké. Oké. Eddig jól megy, és most... Hú, basszus, beszédültem. Ó. Bassza meg. Ne! Elcsúsztam. Erre gondoltam volna. Ez egy shortcut. Úristen, basszus, hát milyen mély cuccot csinált, ez nem normális. Atya ég. Úristen. Ez a srác totál. Ez mi volt? Hallottátok? Basszus! Srácok, azt gondolod, hogy én befosok? Komolyan? Nem már, ez ilyen magas. És mi, hogy erre nem lehet erre menni? This prison, funny enough, in Coda's original design, the door stayed shut for a full hour before letting you go. If you don't mind, I think we're gonna skip that. Nem már! Szóval Coda eredeti játékában ide egyszer bezár a játék 1 órára, majd utána kinyílik az ajtó. Igen. This is something that he and I used to argue about a lot. You know, whether a game ought to actually be playable, whether it means anything if no one can get through it. And I would always defend that, you know, all this work goes into the game, why not make it playable and accessible? Aha, szóval állandóan azon vitatkoztak DV és Coda, hogy igazság szerint egy játéknak mennyire kell játszhatónak lennie, vagy mennyire kell egy bizonyos dologra felhívni a figyelmet. És Divinek az volt a véleménye mindig is, hogy ha már ennyi időt és energiát fektetett Coda egy adott játékba, akkor miért ne lehetne játszható? And so we just got into heated arguments over it, and there was one time that after one of these conversations, he went home, and a day or two later, he sent me a zip file entitled Playable Games that was full of hundreds of individual games, each of which was just an empty box that you walked around in and nothing else. Believe me, I played every single one of those just to find out if there was like a gag hidden somewhere. Oké, szóval az egyik ilyen veszekedés után hazament Coda, majd csinált egy csomó játékot, aminek az volt a neve, hogy játszhatójátékok.zip. Elküldte neki, mert összecsomagolt őket, és ez volt a zipnek a neve. Elküldte Divinek, hogy nézze meg őket, és több száz olyan játék volt, amiben egy üres dobozban járkálták körbe-körbe. There wasn't. És nem volt semmi extra benne. De semmi. Ez a Half-Life 2-be a katonáknak a hangja. Amikor bejelentkezik a rádióba. Csak azért ijedtem meg, mert nem akarok velük találkozni most. Megint itt van az a 3 pont. Ez a 3 pont jelentene valamit? Látjátok? Most már másodjára találkozunk vele. És ugyanígy nézett ki ez a 3 pont. Jó, It's the puzzle again, with the exact same solution as the last time. Oké, most már tudom. És akkor ezen lesz rajta. There's still no clear indication of what makes this puzzle so special that Coda is going to return to it over and over. But I promise I'll share with you my interpretation very shortly. Oké. Nagyon furcsa ez az egész, hogy... Hát basszus, mennyi idő lehet egy ilyet megcsinálni? Szerintem biztos, hogy vannak itt, akik játékfejlesztők, szerintem ez nem egy olyan nagyon rövid idő. Mi a fene ez? You there?
Did you come from... Here, Coda begins using a kind of dialogue system that he fashioned out of the engine's chat capabilities. Use the 1, 2, 3 buttons on your keyboard to respond. Oké, szóval fentről jöttél? Mi újság van fent? Egy órát töltöttünk a börtönbe. Igen, átjutottunk az ajtón, simán. Igen, épp hogy így jöttünk be ide. Igen. Oké, szóval kérdezik, hogy hogyan oldottuk meg ezt az ajtós puzzle-t. És ugye nincs olyan válasz, amiben elmondjuk nekik. Nem tudok emlékezni rá, nem én oldottam meg, valaki más segített, vagy higgyétek el, nem akartok oda kimenni, szerintem a 3-as. De én ki akarunk. Ki kell menjünk. Ki akarunk jutni ebből a börtönből. Biztos, hogy van vége. Kinyílt ez az ajtó? Jól hallottam? Mi a szar? Ez érdekes, most azt kérdezik, hogy jutottunk át ide. Végig itt voltunk. De az előbb is itt voltunk. Black space in the middle. Mi történik, ha megoldjuk a puzzle-t? Okay. And so we make one last descent down to the final floor of the level. Okay, és most megint lejjebb megyünk az utolsó szintre. Ennek a résznek az utolsó szintjére. Oké. Okay. It's a lamppost. Egy lámpa. Okay, I can't tell you quite why, but for some reason Coda fixates on this lamppost. It's going to appear at the end of every single one of his games from here on out. I'll tell you what I think. I think that up to this point, you know, he's been making really strange and abstract games with no clear purpose, and maybe you can only float around in that headspace for so long. Because now he wants something to hold on to. He wants a reference point. He wants the work to be leading to something. He wants a destination, which is what this lamppost is. It's a destination. Oh. We're gonna see it in the work as well. His games are just gonna become a lot more cohesive, a lot more fully developed, with more of a clear idea behind them. And as we go, that idea will get clearer and clearer and clearer. Oké, szóval arról van szó, hogy ez a lámpa most már a Kodának egy ilyen névjegye lesz, úgymond. Az összes játéknak a végén ott lesz egy lámpa, ami mutatja, hogy ott a vége. És arról beszélt Divi, hogy valószínűleg ezt azért rakta bele a Koda innentől az összes játékába, mert ez egy ilyen útjelző, gyakorlatilag egy irányt mutató dolog, hogy ott egy lámpa. Ez kapcsolja össze valószínűleg a játékokat. Fogalmam sincs. Hát érdekes. És innentől kezdve minden játék a sokkal jobban át lesz gondolva, ez sokkal több időt szentel rájuk. Pedig basszus, mi volt ez a pálya? 2009 április. Ez a játék. Micsoda? Micsoda? Wow. Oké, szóval említek ez a pálya. Csatlakoztatva van az internethez, és tudunk mi is ilyen nótokat ott hagyni, és az összes nót, amit majd látni fogunk ezen a pályán, azt a többi játékos hagyta itt. Ez nekem gyanús. Jó van, srácok, én azt mondom, hogy legyen kezdésnek ennyi.
megnézzük, hogy mi a visszajelzésetek. Tudom, hogy lesznek olyanok, akiknek nem fog tetszeni. Ez egy ilyen játék, szerintem ez egy elég megosztó játék egyébként. Írjátok le a véleményeteket, hogy tetszik eddig, kíváncsiak vagytok, hogy hogyan folytatódik, hogy mi a fene ez az egész, mert egyébként tényleg mi a fene történik. Fogalmam sincs, de nekem nagyon tetszik, nagyon misztikus. Írjátok le a kommenteket, mindenképp olvasni fogom. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot. Ha nem tetszett, akkor nyugodtan diszlájkoljátok. És hogyha szeretnétek még hasonló videókat látni tőlünk, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, mert ez nagyon fontos. És legközelebb találkozunk. Sziasztok!